következő lépésben nézzük meg a beállításokat, azokból is a legfontosabb részeket. A beállítások menüpont alatt itt egy újabb menüsort találhatunk. Az e-mail beállításoknál meg tudjuk adni az alapértelmezett feladó nevét, e-mail címét. Innentől kezdve minden egyes hírlevél alapértelmezésben erről az e-mail címről, ettől a feladótól megy ki, és ha valaki válaszolni akar erre a levélre, akkor a válasznév és a válaszcím is megjelenik. Ez azt jelenti, hogy ide a válasznévbe mást is be lehet írni, címbe is. Tehát azt mondom, hogy például kiépítünk egy ügyfélszolgálati rendszert, és a hírlevél rendelőink részéről a megjegyzéseket az ügyfélszolgálatra kérjük, például az ügyfélszolgálat@bekesikultura.hu címre. Akkor értelemszerűen a kimenő levélnél azt fogják látni, hogy a bekesikultura.hu küldte ki, de ha valamit kérdezni akarnak, akkor az ügyfélszolgálat@bekesikultúrára fog menni. Itt az e-mail beállításoknál alapértelmezett beállítások találhatók, ez jó így, ahogy van, tehát a Joomla rendszer részéről. Egyébként, ha arról lenne szó, akkor akár a szolgáltatónál külön SMTP szerverre is előfizethetnénk, és akkor azt mondom, hogy a Joomla-tól független levélküldő rendszert használunk, és azt is be tudnánk állítani. Következő részünk, ez a sorba állított feladatok. Tehát itt lehet megnézni, ugye itt is a buborékszöveg megjelenik, hogy a feladat feldolgozás milyen legyen, csak automatikus, manuális, vagy csak manuális. Na most, ugye ez azt jelenti, hogy például egy hírlevelet küldünk ki, akkor azt manuálisan ki tudjuk küldeni. Ha beállítjuk, hogy mit tudom, este 6 órakor menjen ki, akkor pedig automatikusra állítjuk. Ilyenkor érdemes lehet a felhasználói statisztikákat megnézni. Megnézni azt, hogy a látogatóink mikor olvassák a leveleiket. És érdemes arra az időpontra tenni. Tehát, hogyha például egy honlap felhasználói statisztikát néztek, akkor azt lehet tapasztalni, hogy nagyjából 3-4 csúcspontja van az internetezésnek egy nap során, 8-tól 9 óráig, a 11, 12 és 1 óra közötti időszak, 3-tól 4 óráig, és az este 8 óra körüli időszak. Van-e ötletetek, hogy miért van ez így? Hát persze, reggel bemegy a munkahelyre, ebéd előtt megnézi a leveleket, 3 órától már nem dolgozik, tehát megnézi még ott is, meg internetezik egy kicsit, és este, meg amikor lerendezte a gyerekeket, megvacsorázott a család, akkor még 8 körül megint internetezik. Tehát ez automatikus küldés, nézzétek, ez lényeges, ezek is alapértelmezett beállítások, de úgy tűnik, hogy jók. Az automatikus küldés azt mondja 40 e-mail küldése. Tehát ez azt jelenti, hogy itt be lehet állítani, hogy egy csomagba mennyi e-mail menjen ki. Hogyha ide sok százat írunk be, akkor az, mit tudom én, 500 levél is egyszerre fog kimenni, csak akkor a levelező rendszerek nagy eséllyel azt fogják tapasztalni, hogy itt egy spam küldés van, és spam szűrőre teszik a tömeges levelet. Viszont itt a manuális küldésnél azt mondja, 40 levelet küld egyszerre, és utána 2 másodperc múlva a következő 40-et. Magyarul, hogyha 160 levelet küldünk ki, akkor 40-es csomagokban 2 másodperces késleltetéssel fognak kimenni a levelek. Ha nem sikerül valami miatt kiküldeni, akkor késlelteti, és ugye maximális próbálkozás 3, és hogyha utána sem kapja meg, ezt majd későbbiekben fogjuk látni, akkor a rendszer mint visszapattanó levelet kezeli ezeket a leveleket, tehát majd értesítést küld nekünk, hogy nem tudott kézbesíteni néhány levelet. A cron, az egy nagyon fontos történet, ez az automatizálás. Ez itt most pillanatnyilag nincs engedélyezve, ez azt jelenti, hogy ez a rendszer most nem küldi ki automatikusan a leveleket. Vagyis, ha azt tapasztaljátok, hogy fel vagytok iratkozva a hírleveleinkre, megjelentettek cikkeket, de másnap nem kapjátok meg a cikket, akkor ez az oka. Tehát akkor katt ide,
rákattintunk. Azt mondja, tehát itt ugye megjelenik az URL cím, igen, ez a crónnak a címe, elmentjük, és zöld felületen megjelenik, hogy ugye elkészült a crón, rendben van. Itt most egyébként, tehát hogyha frissítem az oldalt, akkor mindjárt látni fogjuk, hogy rendben lesz a crón futtatása. És itt van, és ki is írja, következő futási időpont 2-án 10 óra 4 perckor, tehát 1 óra múlva. Jelentésküldés. Ha végrehajt egy feladatot, akkor küldjön jelentést az admin@bekesikultura.hu címre. Bárkinek a címét ide lehet írni. Ilyenkor, tehát minden egyes hírlevél kiküldésre küld a rendszer egy jelentést lényegében. Tehát itt tudjuk módosítani ezt. És ugye el is menti ebben az itt meghatározott log állományban. És itt pedig a legutolsó crón futtatásról van egy összefoglaló. Feliratkozások kezelése. Nézzük. Feliratkozás bejelentkezés nélkül is használható? Igen. Ez azt jelenti, hogy ha valaki a honlapunkra nincsen regisztrálva, tehát nem regisztrált felhasználó, csak egyszerűen ide beírja a nevét, e-mail címét és ezt a kódot, és feliratkozik, akkor nem kötelező, hogy regisztrált tagunk legyen, feliratkozott a hírlevélre. Ez azért lehet lényeges, mert viszonylag kevesen regisztrálnak, és ezzel megkönnyítjük a hírlevélre való feliratkozásnak a folyamatát. De, ha akarom, akkor bejelentkezéshez, tehát regisztrációhoz is köthetem a hírlevelet. Kell-e megerősítés? Itt most alapértelmezésben ez van, hogy nem, de ha azt fogjuk tapasztalni, illetve én most be is jelölöm ide, hogy jóváhagyó e-mail módosítása, tehát igen, ugyanis ezzel az ilyen feliratkozó spam robotokat jó eséllyel ki tudjuk szűrni. Automatikus feliratkozás a weboldal regisztrációval együtt, ez pedig azt jelenti, hogy ha valaki regisztrál az oldalra, akkor alapértelmezetten az egyes számú hírlevélre fel is iratkozik, és itt a választásra kattintva ki tudjuk választani, hogy nézzük, mi is az egyes? Békés Városi Kulturális Központ hírlevele. Mert most pillanatnyilag ezek a hírleveleink vannak. Itt, ha én most egy Ctrl gombot lenyomok, akkor akár több hírlevelet is ki tudok jelölni, és akkor ez azt jelenti, ebben az esetben azt jelenteni, nézzük meg az alkalmazást, hogy az 1-es, 7-es, 8-as, tehát amikor regisztrál a jó ember, akkor az 1-es, 7-es, 8-as hírlevélre feliratkozik. Nem célszerű ezt megtenni. Ez most így elegendő. Felhasználói adatok módosításának engedélyezése csak azok számára engedélyezett, akik feliratkoztak, tehát akik regisztráltak. Automatikusan generált felhasználó névezet engedélyezve van. Azt mondja, értesítő e-mailek adminisztrátoroknak. Ha egy új felhasználó regisztrál, akkor e-mailt küld ide. Szeretnétek kapni? Később is beírjátok az e-mail címeteket, és megkapjátok. És akkor értelemszerűen itt nem is megyünk tovább. Képernyő. Üzenetek. Üzenet a feliratkozásnál. Ugye, tehát megjelenítse jóváhagyó üzenetet. Igen, megerősítésnél. Ez értelemszerűen ezeket ki lehet tölteni. A CSS, ez maga a stíluslap, tehát a megjelenésnek a formája. Ez jó így alapértelmezetten. A funkcióknál, itt a keresőbarát URL, itt most nincsen beállítva, ha akarjuk, akkor beállíthatjuk. Azt mondja, hogy az ISI mailinghez linkelt menü pillanatnyilag nincs. Tehát ha akarunk, akkor itt gyakorlatilag egy bármilyen menüpontot ki tudunk jelölni. És magának a hírlevél rendszernek egy archívum szekciója is van, ahol a beállításokat itt lehet megtenni.
És akkor így végig mehetünk, én most nem veszem ezt végig részletesen, értelemszerűen kell ezeket a beállításokat használni, és érdemes, tehát hogyha bizonytalanok vagytok, akkor egy tesztoldalon kipróbálni, illetve érdemes azt megnézni, hogy változtatunk egy elemen, mi történik akkor. Látható a brand, ez ezt jelenti, tehát a céget és a rávaló hivatkozást. Ha akarjuk, akkor ezt el is tüntethetjük, és onnantól kezdve ez a brand jelzés nem fog megjelenni a hírleveleinkben. Biztonság. Ugye itt magának, tehát ez az a kód, amit a feliratkozásnál láthattunk, engedélyezve van-e. Igen, engedélyezve van, ez is valamennyire megnehezíti a robotok dolgát, és itt lehet beállítani ennek a kód karakterének a számát, hogy legalább 6 karakter legyen. Hogyha ezt átírom 3-ra, akkor ott 3 karakter fog megjelenni, és ugyanígy az összes többi. Itt jelennek meg az engedélyezett fájlok. Mi az, amit csatolásba fel tudunk tölteni a hírlevelekhez. Ugyanis egy hírlevél készítésnél mellékletet is tudunk csatolni, hogyha arra szükség van. Adatbázis karbantartása, tehát itt ugye 12 hónap után törli a részletes statisztikát, és 4 hónap után törli a felhasználói történetet. Hozzáférési szint, beállítása a pluginek. A pluginek ezek azok a beépülő modulok, amivel a rendszernek a tudását ki tudjuk bővíteni. Mi minden van itt. Van például egy olyan komponens, ami a Yom Social, ez tulajdonképpen egy olyan teljes értékű komponens, amivel egy ilyen kicsi IVV vagy kicsi Facebookká lehet tenni a honlapunkat, olyan módon, hogy akár a Facebookkal össze is lehet kötni. Tehát egy közösségi oldalt létre lehet hozni, és itt például alapból megjelenik az a beépülő, amivel azt mondom, hogy tudok akár ennek a Yom Social felhasználóknak is külön levelet küldeni, vagy külön akciókat. Vagy megyek tovább, itt van például ez a VirtualMart komponens, ami egy webbolt komponens. Hogyha ezt bekapcsoljuk, akkor azt mondom, hogy biztos kaptatok már olyan hírlevelet, mint amilyen könyvesboltoktól, vagy bármilyen webbolttól, hogy azt mondja, hogy a hírlevélbe be van építve egy kuponkód, és azt mondja, hogy ha ezt a kupont beírod a megrendelésnél, akkor még 10% kedvezményt kapsz. Na most, hogyha mi itt a rendszerünkbe egy ilyen webboltot, e-boltot beüzemelünk, és ezt a plugin bekapcsoljuk, akkor ezt mi is meg tudjuk tenni. Tehát akkor a feliratkozott tagjaink számára tudunk például egyedi árképzést adni. Tehát ugyanígy végig, tehát ezek ugye a beépülő kódok, és itt pedig a telepített nyelveket lehet megnézni. Itt most ugye értelemszerűen a magában a rendszerben is az angol és a magyar van telepítve, így itt is. Röviden, tehát nagyon röviden ezek voltak a beállításoknak a legfontosabb részei.